látva nem úgy társakat láttak, csak egy nagy ellentábor. Engedd meg, hogy ezt a kiemelt figyelmet arra használjam fel, hogy a tömeg helyett hozzád szóljak pár szót, mert minden hozzád bűzött szavam addig egyből félre, hogy még egyenes beszéd helyett csak mandinárből érnek el. Erről is készül majd egy riposzanyag, míg azon bosszankodsz a magyar tenger kalózai kiposztanak. Kedvenc riportájai csopott cégek, titkon meleg eltársak írják a cikkeket, ezért hogy homogének. Dolgoznak bennük a gonosz gének, az apáik egyből egyik besugók és orosz kémek. Valahol mélyen te is unod ezt a hisztitkár, hát diszkvalifikáljuk azt, kinek az apja kisztitkár. Hisz bárki is nyer, április van, a mi dolgunk örökre az lesz, hogy a sok tolvaj faszra rápirítsunk. Mindenki nincsenek a felvezetők, ott van nálad az a hír, azokra fogod várni, megdolgoznak értek, a kájét a pálcát, egyél vitát, csak így látszod a pálcát, fizet ki bárcsak, vágyol egy várát. Az ápáról terek maradékából azért tegyél félre, most már egy házat is legyél végre, csak egy apróságot kell, mert tegyél érte. Bárcsak, kettőt állod, aztán adósodjál el egy évre, mikor ebből a támogatás többszöröség, csak egy évre, legyél félre, ott fogás, hogy én is legyen az állami szarvét a az eladók jobban keres ingatlan kereskedő, így a pénzt rajtad keresztül a zsebünkbe mosni, igen csak elszüntető. Úgyhogy örül, hogy megvan a kíró, ne nyafoggatsz meg, az őség szintja magyarok. Március 15 a tiszteletükre, fizes be nekünk az ingatlanadót. Annyi mindent aminek el, de azt nem hát, hogy átkozott, faszikám, annyi meg kármű autópályát. Már veszem